Perfect dodge-ra Devil Trigger-t kapsz. Mű. Harcoljunk kicsit. Nem kell sok. Csak ezek ellen nehéz lesz perfect dodge-olni, de tök mindegy. Most nem az a lényeg. Oké. Okay. Mi a fasz? Majd mások ellen kell használni, ezek kicsit rosszabbul telegrafolnak. De az a lényeg, hogy ez is ad valamennyi kevés ability pointot. Igen, 30-at adott. Nagyon jó, haladunk. Valaki nem látott még? Szörnyetegeket itt errefelé? Tudja, hogy van? Ez is az. Támadj! Baszd meg! Támadj! Nem ismerem az atakjait! It's over! It's over! Tizenkettő, jó. Na még egy kicsit. Ott van egy loot. Ott vannak még szúnyogok. Haha. Meg még csúnyább dolgok. Haha. Mit dobott? Öreges. Ez az. 24. 88. Ennyi is volt. Aha, 1695. Az egy színes csokobó. Mi ez, valami Pride madár? Bluebird. Ez egy enemy. Meghalsz! Rá volt írva, hogy enemy. Au. Ki akarnám próbálni ezt a dodge-ot. Nem ér be? Túl hamar csinálom. Olyan enemy type ellen kéne csinálni. No, most egy dolog, hogy meg lett, de... Oké. Szóval ennek a CD-jét csökkenti. Hát, ha betesszük a... és ehelyett, a Rising Flames helyett betesszük a Flames of Rebirth-t. És akkor elvileg a CD-je csökkent. Na jó. Nézzük akkor mi újság itt. Mockery of justice is what it is. Lord Elwyn would never have stood for this. Quiet, you! Nothing, we're loyalists. Jill, look.
Itt vannak a Black Shield-ek. Rosaria must be cleansed of the stain which befouls her, that she might rise once again from the ashes to welcome a new dawn. 'Twould be a pity to make examples of you all for the transgressions of but a handful. Of course, your lordship. You shall have our full cooperation. What business could the Black Shields have in a village this small? There's barely room to hide a bearer. Then they must be here for something else. You fancy dancing a gallows jig like the millers? Akkor ez itt egy új... mondjuk egy új város. Ez a You're a merchant. long way from home, aren't you? There you are. Fare you well? Excuse me, but what was all that about earlier? You haven't heard? Someone's been stirring up trouble. There have been attacks on the garrison, supplies stolen. They even say a Black Shield was murdered. The Empire wants answers, and what the Empire wants, Empire gets. Empire Don't get, they just? you know. Keep your ears open, eh? Come on and jump in my Black Shields car. will pay good coin for information on the culprits. Ez most nem tudom eldönteni, bazd meg, hogy ez a csávó. To be dull as a sack of stones to think you could take Ez most tényleg valamelyik ilyen angol rejtett akcentus, vagy simán detroiti. You're a long way from home, aren't you? You won't find those cars. You won't be disappointed. There you are. Much obliged. You won't be disappointed. Much obliged. Na, hon vagy villager? Ők is villagerök itt. Azzal kéne beszélni Józsival itt fenn. Ők a youth. You seen him, didn't you? I'm sorry. The Black Shields. Just now. Én láttam. You seen him, didn't you? Ott mentek. At least I think there was a Black Shield. Can't say I ever saw one before. Was this the first time they visited the village? But what do you think? Amber's the arse end of nowhere. And they thought we might be harboring firebrands. Huh. If only we were. I might have turned him in and become a Black Shield myself. You don't think these firebrands the Empire is looking for could be us, do you? I don't know. But we need to find out. Greetings, friend. Ők nem attól shieldek. Travelers. I know that. What do you want? We couldn't help noticing those Imperial soldiers who were here earlier. Don't you go telling these strangers a thing. Itt van, aki beszélt velük, aha. Ő gondolom ilyen részrehajló. People of this village, and we have nothing more to say to you. You are to leave Amber and never come back. May I at least ask why? I don't know who you are or what brings you here, but your presence puts us all in grave danger. Ez olyan, mint a nyugdíjasok, érted? Nem fél attól, hogy eltörik a The demands térdét. are great. Nyomja. It's justice swift. But as long as we keep our heads down and pay our tributes, we are left alone. Some might call it submission. But if it will spare my people the Viceroy's wrath, then I will gladly submit. This village will not become another East Pool. Then we shall be on our way. Igen. Ugye Eastpoolban mészárlás volt. These people live with a knife to their throats. In the mistaken belief that if they cooperate, my mother will show them mercy. Obedience bought with fear. Are you all right? Sorry, It's nothing. We still don't know who the Black Shields are looking for. Well, Biztos, hogy szorítja a 9 szoknyája közül az egyik, vagy valami hasonló lehet, amit nem akar elmondani, mert lényegtelennek találta. but other than Ebben Martha, a kontextusban. who else in Rosaria would have the courage to stand against the Empire? A new ally would certainly be welcome. Can we find them before the Imperials do?
Ez itt a jó kérdés. Ki kell próbáljuk az új képességünket. Általában durva. Perhaps. Perhaps. Oh. Ó, hogy itt összekötődik majd a Martha's Rest-tel ez az egész rész. Általában... And directly into the path of Jól néz ki ez a whoever hegyes or rész, amúgy. whatever lurks here. Általában a healer is ez az újfajta képesség. Jó Isten, ez mi a franc? Ezek olyanok, mint azok az őrzővédő lószarok. What do you think is waking them? The mother crystals collapse? Oké. Oh. Jó. Így is elég hosszú a CD, ahogy látom. Látjátok, mennyi a CD? Ott még mindig, és a cooldown még mindig folyik, vagy fogy róla. Azt majdnem azt mondtam, hogy fogyik. Hú, baszd meg. Mintha visszavenném a szarosgatyát. Semmi baj. More of my mother's men. I almost pity you. Hát, ezek itt 5-en, 6-an, 7-en nem tartottak túl sokáig. És itt vannak ezek az őrzővédő lószarok. Time to fight. Az egy láda? Majdnem nem vettem észre. Goblin coin. Biztos. Nem, menő ez a Phoenix Gang. Csak kicsit hosszú a cooldown. Meg kéne nézni, hogy embereken mekkorát damage-el így nagyban. Mondjuk itt vannak ezek. Mondjuk... Ők most full HP-sak mind. Azért elég nagyot. Elég nagyot. Igaz, hogy hosszú a cooldown, de akkor is. Igen. És még nem is fejlesztettünk rajta, ez csak az alapverzió. Csak egy nyaklánc van hozzá, ami a cooldown csökkenti. Mekkora híd! Most ugye el tudnám képzelni, hogy ott megjelenik itt a legközelebbi boltív mögött, így a Shadow of the Colossusból valami, és így elcammog. Az mókás lenne. Elden Ring? Amúgy arra is hasonlít itt ez a rész most egyértelműen. Az Elden Ring is, vagy akármelyik Souls game így erről a részről, és stílusában. Ilyen nagyon deszaturált, komor ez az erdő.
Vér a hídon. Valaki leugrott. Still wet. Vagy idehányt. De várjátok, már mi a faszommal van ennyi vér? You Igen? were told to stay in your homes. The Black Shields. You know who we are. And still, you would bear your steel. Igen? We owe you our thanks. You have saved us the trouble of an interrogation. To dwell in darkness, that we may purge the night and welcome lasting. Ezek amúgy Clive édesanyjának az emberei, csak mondom. Ők a Black Shield-ek. We swear. Say that again. I'll show you a true shield of Rosaria. Give me thunder! Segfej! Good. Oké, ez a gyűrű jó, srácok! Ez jó ez a gyűrű. Így jobban tetszik a Perfect Dodge. Tessék megölni! Még jobban! Gyerünk, kuta, nyírt ki! Jill? Valaki? Akárki! Harap meg! Csíp meg a száját! Nem jó. Gyerünk! Micsoda Dodge, gyerünk! Gyerünk már, te egy dominant vagy! Nincs HP-ja, nyírja már ki valaki! Na ugye? Tell me what I want and the end will be swift. Who are you looking for? Why, you. We come bearing a message. Your friends have been found. The branded you freed from our camps. They await you in Ordeal. Guardians of the Flame. Those are Old Hill's gates. Then we hurry. Mi akar, hogy nem lehet ebben a játékban pisilni? Végül azzal öltem meg Stay Alone. Nem volt hajlandó magától. Find something, boy. Death. Halálszagot érzek. Na, bazd meg. Found her. Te jó ég! De most komolyan, tehát ez annyira szürreális.
Szóval, hogy... Jó ég. Nem, ezeknek elment az eszük. De most komolyan, mi lett itt ezekkel? Tehát, oké, én értem, hogy valamilyen iszonyat hívők lettek, és megbalandultak a mutárral együtt, de eznek totálisan elmentek otthonról. But why? Why would anyone... Erről van szó, Jill. I never truly understood her. But this... Oh, Clive. I will learn what madness drives her, and I will end it. We should go. Kíváncsi leszek, hogy mi az, Yes. amitől ennyire megkattant a mutár. Nagyon sok mindent nem tudunk még itt a sztoriban. Biztos meglepetés lesz. We won't. But if the Black Shields have made it this far south, they may already be in Port Isolde. Igen, mert ugye az a baj, hogy itt, ahova jövünk, itt van a nagybátyja We're approaching Buick Bridge. Clive-nak. Though I doubt the Empire would let us cross over to Rosalith. That'll do, girl. Bevid Bridge. Hogy is van egy waypoint, vagy ez nem az? Ó, arra ott, aha. Arra van egy másik részlet. Ez itt tényleg izére hasonlít. Mi volt a... Tudjátok, az akadémiás rész a Elden Ringben? A tavas. Nem jut eszembe, milyen Nia. Raya Lucaria? Igen, az volt az akadémi, de mi volt a terület neve? They're all Rosarian. Vagy az is az This is volt? their home. Van ez ki. Mindegy. Arra a területre emlékeztet, ahol az akadémia van. Liurnia. Az. Liurnia of the Lakes. Arra emlékeztet ez a rész, igen. Köszi. Nézzétek, még kigarákok is vannak. Hé, itt van egy part. Van itt lenne a parton bármi? Hát egy felvehető cucc van ott. Halát? Kétlem, hogy megéri az a bármi. Nem értem meg. Lehetnének itt valami izgalmasabb pontok is. Run like the wind. Run like the wind. Nem. És minden enemy scale-el velem. Milyen jól néz ki ez a város. Silken Strand. The Lazarus.
What happened to this place? My mother happened. The nobles who lived here didn't stand a chance. Nemesek laktak itt, elvileg. De már zárva van, és totál lepusztult, perkipusztult. That's the main gate. And it looks like we're not the only ones hoping to get in. Ez a Port of Isolte. Ezek menekültek, éheznek, minden, de nem engedik be őket a városba. Ugye azért jövünk most ide, azért keressük Clive nagybátyját, mert elvileg valami iszonyat hajó kell ahhoz, hogy azon a hatalmas mennyiségű vízen át tudjunk állni Dragon's Breath-be. No chance of slipping through unnoticed. We'll need to find another way in. Tehát nem tudunk bejutni, és valami más utat kell találnunk, mert ugye ezen az ellenőrző ponton nem tudunk átkelni. És ugye mondjuk Ifritté változna, és így. I thought we might be able to reason with the guards. Így. Mondjuk, akkor megtudják, hogy itt vagyunk. Ez feltűnő lenne, nem? És mi lenne, hogyha Ifritté változna, és a fák közül így fingan egy ilyen genyó nagyot? Strictly speaking, no. My uncle once told me that the nobles had tunnels built so that they could visit town without having to walk amongst the rabble. And Lazarus. Ó, a nemesek városából, elvileg a nemesek és a város között van valami alagútrendszer, amivel a nemesek közlekedtek, hogy ne kelljen a pornéppel keveredjenek. Do you think it's safe? As long as it is abandoned. Black light burns. The good news is we haven't seen a single black shield since Old Hill. Maybe they found who they were looking for. FP is a killjoy. Köszi szépen. Minden 7 hónapot. Szóval bemegyünk pont ide, oda Lazarusba. This is nothing like I remember it. Hát igen, elég lehúzó. Oh. Ez totál elhagyatott itt, biztos nem. Oh. Hát ez a kiatöküm. Oi! Visitors! Oj! Apologies. We'll show ourselves out. Szóval ilyen rablók tanyája ez a hely. Az igen. Meghaltak. Mind. Enemies bested. And the spoils of war. Okay. I've only ever seen one man fight like that. And he's long dead. Then perhaps it's time you joined him. The blessed
rising of the Phoenix. It can't be. I was there when you died. Forgive me, my lord. I knew not whom I addressed. You have naught to fear from us. Founder, it really is you. It is. So wait. Én is tudom ki ez. We can speak inside. Ez olyan furán jött ki, nem? A Némbert hagyd ki. Így ránéz a nőre, bent beszélhetünk. Csak viccelek. And those who wouldn't bend the knee? We left before the Empire could make examples of us, though we didn't go far. And we banded together to form the Guardians of the Flame soon after. Alas, there is only so much a handful of aging shields can do against the might of an empire. Tehát a shieldek, akik akkor voltak shieldek, amikor Clive is, azok alakították ezt a Guardians of the Flames, és próbálnak harcolni a Black Shield ellen. We've had our hands full just trying to keep the Duchy's few remaining bearers out of the Imperial's clutches. The Cullings. We saw what happened in Old Hill. Aye. The foul work of the Black Shields and their mistress. You mean my mother? But it doesn't make sense. Even knowing what I know about her. Her hatred for Barrow. Igen, kicsit ilyen Star Wars érzés, hogy senki se halt meg, aki meghalt. No offense, my lord, but in case you haven't noticed, the Lady Annabella couldn't care less about the realm. She barely even cares for her own home. That much has been plain since the slaughter at Eastpool. And, since granting the Holy Emperor a new heir, her obsession with bearers only seems to have grown. As to why, I don't know. Senki sem tudja, hogy miért gyűlöli She ennyire. can't bear the thought of anyone having the power to challenge her beloved son. Her son. Sir Wade, the Black Shields have broken camp. They march in full force for Buick Bridge. Then so do we. Make ready. This is their main host. If we remove the head, perhaps we can prevent what happened at the docks from happening somewhere else. If I do nothing, then the blood of their next victims will be on my hands. Így van. Yours and ours. We too have witnessed the crimes these men who dare call themselves shields have committed in my mother's name. It cannot be allowed to continue. Akkor együtt megyünk harcolni. Must put a stop to this madness. We must. So let us go with you. For the good of Rosaria. Jó van. I was hoping you'd say that. De mégis mit? Na mindegy, nem tudják. Very Értem. well. If that is your wish, I would be honored to serve Abból lesz a your gebasz, side. hogyha itt a Guardians of the Flames előtt változik át Clive. Mert ők szerintem még ők is úgy tudják, With pleasure, my hogy lord. Ifrit ölte meg Phoenixet. Itt lesz az a fight, ami túlmelegíti a PlayStation-t? Azt hallottam, hogy van egy olyan, hogy állítólag van valami fight, vagy valami átvezető rész, ami elvileg túlmelegíti a PlayStation 5-öt, és így lefagy. Tell us then, Sir Wade. What is your plan? Azt tudom, háztudom, de hát van, előttük, akkor megtudják. Lady Jill and I make for Buick Bridge.
and provoke the main host at their encampment. Sensing an opportunity to end the Guardians, the Black Shields will call for reinforcements, who will be met from the rear by parties of my brothers hidden throughout the surrounding hills. This will allow us to wage battle on the bridge without fear of being overwhelmed. While the Black Shields have an advantage in Meglátjuk. numbers, Nekem eddig még nem volt ilyen melegedési para a PlayStation-nál. which we Most. can use to our advantage. How small exactly? Small enough, now that I have you Most and úgy Lady meleg. Jill for company. I doubt I could have done this on my own. But until we arrived, that was your plan. You haven't changed a bit. No, meleg. So Wade, the bearers from Old Hill have been laid to rest. Very good. Now make ready for battle. As you command. Forrónak az nem mondanám. Thank you, Sir Wade. Perhaps now they will find peace. There is but one thing which will grant them peace. Putting an end to the Black Shields. And so we shall. Ha nem fektetve van, csak jó lesz. Fektetve van. Oké. Na nézzük. May the blessing of the Phoenix go with you. How long have you been pursuing the Black Shields? Since they burned their first village, we tracked down the bastards responsible and fed their corpses to Stillwind. Suffice to say, that got their attention. It's been a game of cat and mouse ever since. Mondjuk, ha rendesen ki van takarítva a PlayStation, akkor nem kellene gond legyen. Menekülnek az emberek. Na, majd meglátjuk. There they are. On your command, my lord. Oh, nem kell command. Kill, kill, kill. Na, az igen. Oda figyelj, micsoda antennás is, aki van a parasztnak. What is it now? I told you. We bear a message for the Vicereine. From the Guardians of the Flame. Ha! You presume to tell us that a pair of filthy vagabonds, a woman and a dog, could guard aught against the might of the Black Shields? Mennyire agymosodtak? Then come! Ez két dominant. Die along with your flame! Egyet pukkantanak, és mindennek vége. Forest area! Your petty revolution ends here. On these our swords we swear. Bloody hell! Reinforcements from the far bank! Another wyvern to fight their battle for them. Olyan! More dragons. Na majd még jön sárkány. Imperials aren't taking any chances. I can't say I'm flattered. De még. Ezzel le tudjuk csapni, ez az. Jó, ez meghalt. Igen, de ezek már csak kis sárkányok.
Nice. Aha, erre emlékszem itt, hogy itt volt, itt láttam egy cikket, olvastam, hogy itt van a túlmelegedés, erre a figurára emlékszem, egy képre a cikkből. In taking it, you have but proven our point. That this land is in dire need of cleansing. Na meglátjuk. Night of the Lasting Dark. Ismerem ezt a movesetet, igen. Peri. A baszódodge. Most kéne ezt megörölni. Megvan. Nincs meg. Most van ezt megörölve. Ezt nem akartam megnyomni, de mindegy már. Én rányomtam mindent, bazzeg. Jött neki erősítés. Még egyszer? Ez az. Most jön a stagger. Igen, nem kellett volna benyomjam a cuccos, de ez leveri a posztcserét, mint az atom. Áó. Nagyon jó az a gyűrű. Rip. I don't see any more. Nor do I. The plan worked. It did. It bloody worked. We sent every last Ebbe one mi of the volt az, ami miatt bastards túlmelegedett straight a to the mud. PS? Nem is volt olyan nagyon nagy vizuális orgia, vagy semmi ilyesmi. This will be enough to stop the Cullings. For the time being, at least. Perhaps. Though I doubt my mother will take this loss well. She'll move swiftly to see her minions' ranks replenished. Egy bug volt, oké. Then it will all begin again. I often wonder if Azt az átvezetőt, hogy megjelenik fent a csávó, és leugrik, gondolom ott volt valami. Her people starve. We battled to preserve the flame that was, but for every foe we fell, another. Igen, nem a fájt alatt melegedett túl, hanem a kettő között. Yet be that as it may, it is still our home, and we must fight for it, as we always have, and always will. For as long as the Firebird's flame burns in our hearts, the Duchy cannot die, and her loyal subjects may dream of a day when the Rosarian standard flies over Rosalith once more. So wait, Think we should fall back to Port Isolde before the garrison sends reinforcements? A sound strategy, my lord. Zsír. És meteoritot is kaptunk. And how long has my uncle been funding you and your comrades' endeavors? Since the beginning.
Lord Byron was the first person I turned to after forming the Guardians. Tehát a nagybátyja, akit keresünk, támogatja ezt a Guardians of the Flames-t. Persze pénzzel. A formal request for an audience would have appeared suspicious. And appearances must be maintained. Were the Vice-Regency to catch wind of Lord Byron's involvement in our movement, they'd seize his estate and send him to the gallows, where he would be of no use to anyone. And so, though it sickens him to the soul, he plays the part of the loyal lord, knowing that one wrong move might prove his downfall. Még nem találkoztunk vele. It is why he remains ever vigilant. Don't be surprised if he refuses you an audience, especially since you're famously dead. Then I will have to think of a way to prove that I am neither wraith nor wrongdoer. I might have something which could help with the latter. It's the mark of the Guardians. Valahogy meg kell győzzük arról a nagybátyját, Clive-nak, hogy fogadjon minket. Aha, Burn Blade. Ez a Guardianeknek a szílje. És akkor magára tűz, és gondolom az már így kicsit segít abban, hogy közelebb kerüljön. Unless you deserve it. If only Sir Tyler could have been here to see you. Or the Lord Commander. Thank you, Sir Wade. If there is ever anything you need. I know. Go on now, my lord. Okay. Wow. Akkor csak kaptunk audience-t a címer miatt. Audience-t. How accommodating. Do you really think they believe we are who we say we are? Not a chance. A vaskos léptek hallatszottak az ajtón túl. Right, I guess. My uncle believes we're imposters here to rob him. And means to string us up himself. Úristen, mekkora leopárdos gyilok van ott hátul. My surprise when I was told my nephew had come to visit. Clive Rosfield died long ago. And for uttering his name here, you shall pay with your tongue! Tudja, hogy nincs nála kard. Mielőtt azt mondja, valaki bug. It is I, Sir Crandall of Camelot, loyal servant to her serene holiness, Saint Sybil, the Unshod. Meadow, thou vile sorcerer, for thy crimes against church and crown, I shall have thy head. Curse thee, infectious flax wench. Even in death, must thou plague me still? Very well. I shall open the gates of hell, that thou might see thy charge once more. Bravo, Uncle. You're still the finest Meadow in the twins. Tudta, hogy győzze meg. My dear boy, it's really you. Ugye a véd a címerrel csak annyit mondott, hogy segít neki bemenni. De nem tudja meggyőzni. Fond of that scene from the Saint in the Sanctuary. Egy színdarabból adtak elő.
never did let me play Sir Crandall. Tehát ez volt az, amiről megismerték egymást így gyorsan. I have a favor to ask, Uncle Byron. Rutherford, inform the kitchens. There'll be guests. We dine immediately. But, Uncle... You can't very well regale me with the tale of your miraculous preservation on an empty stomach. Állati ez a karakter. Go on, sit. See that you use the good plates, Rutherford. A szebbik tányérral kell megteríteni feltámadás esetén. So you arrived late to one of her cullings, did you? Since becoming Viceroy, Annabella has been a constant thorn in the Szóval mindent elmondott közben Clive, és már ott tartanak, hogy ugye ott voltak az utolsó Cullingon. Something has changed. Quite what, I don't know, but the woman we knew is gone, and a monster sits in her place. A monster. For better or worse, I've been charged with governing this town, and thus must maintain the illusion of obedience. That's all I can do to aid Wade and his merry band of revolutionaries. So he's told us. You have risked much for Rosaria. Igen, tehát ő annyit tudott tenni, hogy támogatja a Guardianokat. És hogy ő se tudja, hogy mi lelte a királynét. Vagyis Clive anyját királyné. Perhaps it would be otherwise had I the courage of my brother. All right, if it's a ship you require, a ship you shall have. Mert ezért jöttünk, ahogy mondtam is. In port, but recently relieved of her cargo. She can be outfitted for the voyage in a matter of weeks. So you believe us then? About everything? Believe you? Ha! Only a fool would believe even half of the things you claim. But until tonight, only a fool would have believed my nephew still lived. And besides, I have it on good authority that Clive is telling the truth. Whose authority? Your own, of course. You've always been a terrible liar. Is that true? It's not untrue. Let's say no more about it, eh? It wouldn't do to linger on my nephew's greatest failing. Szóval a hajót néhány hét múlva fel is készíti. The one thing I cannot believe, though, is all this about you being Sid. You were always such a good boy, but now you're quite the outlaw. Which, if I'm not mistaken, would make me an outlaw's uncle. Right then, who shall we pillage first? Rutherford, fetch me my cutlass. This will be fun. Na, Jill meg mi lelte? Az, hogy őt lefossa? Meg lehet. Ez lesz a hajónk. Olala. Igen, hogy azt mondta, hogy azt mondták, hogy most hámozzák meg a szállítmányoktól, és át kell alakítani, hogy át tudjon hajózni a tengeren. Something on your mind? Nem tetszik a színe. Monsters. When I served the Iron Kingdom, I did so because I saw no other choice. Because once they learned that the lash would not move me, A részben beszélt már erről Jill. they turned it on those who could. And so I became their puppet. I
I let them pull my strings, telling myself it was not my hand that swung the sword, but another's. De őt is bábként használva, ő is sok mindenkit megölt, akit nem kellett volna. Ahogy Clive is. Majdnem őt is megölte. And before I knew it, I no longer felt anything. Anything at all. I had become a monster. Jill. Azért mondta, hogy hasonlít Clive-ra. Clive. Mert ugye Clive is azt hitte, hogy kontrollon kívül megölt az öccsét. I want to choose a different path, a better path. Hát ezt csináljuk, Jill, most ne izguljam el. To live on my own terms. But before I can do that, I need to come to terms with my past. And when you do, I'll be standing there with you, just as you stood with me. Thank you, Clive. I must atone for my sins. Only then, when it's done, will the monster cease to be. Just promise me that you won't die with it. Now, let's get some sleep. The journey back to Benamir is long, and there is much to tell the others. Az már biztos. Csak most lesz időnk egy kevés, ameddig megcsinálják a hajót. Oké. Oké. Igen, és itt van Port Isolde. És most ide muszáj visszajönni. Only the Founder knows what awaits us in the Iron Kingdom. But Vivian could probably make an educated guess. Vivian, őt tudjuk ki. Van pluszos quest, mellékküldetés, meg minden, úgyhogy lesz dolgunk majd. Jó van. Srácok, szerintem eddig erőltettük a mai napot. Jobb is. Ginger Dóra, köszi szépen a 30 hónapot, Polióhó, köszi neked is a 37-et, Atos, köszi a 22-t, János, köszi a 62-t, Pricsi, neked az 52 hónapot, köszönjük szépen, és Norbert Aquila, köszönjük a 2 év feliratkozást. Gratulál neked is a badgethez. Innen folytatjuk tovább. Most délután raktam be, mert este streamel Jani, de továbbra is majd ilyen nagyon lassan haladós délelőtti stream lesz a Final Fantasy. Csak nagyon soká lesz a következő rész, mert ugye én egész jövő héten nem vagyok. De ahogy látom a dolgokat, amúgy úgyis mindegy. Úgyhogy innen haladunk majd tovább. Köszi Promise az új feliratkozást. 7-től streamel Jani. És lesz majd beton-koton. Mint a gép. Holnap majd Cyberpunk folytatás lesz, pénteken pedig egész napos Fear. Csak hogy öntözzük a hagyományokat, ahogy kell. Köszi szépen, hogy itt voltatok. Velem majd holnap reggel. Na, szevasztok!